Sziasztok! Ma a szeretett személynek a jelenlegi helyzetét nézzük meg, és ezzel kapcsolatosan, ahogy szoktam, de elmondom nektek, hogy ma van a csatorna második születésnapja, és én nagyon-nagyon hálás vagyok azért, hogy ennyien követitek a csatornát és nézitek a videókat, és ezért hálám jeléül mai naptól 2 hétre 30%-os kedvezményt adok, aki szeretne hozzám csatlakozni, vagy az élő, vagy az egyéb kurzusok, mert hogy 3 tavaly már futott kurzust, azt most 3-at felszabadítok, és megtaláljátok majd a weboldalon, és az is 2 hétig lesz csak nyitva, az is 2 hétig lehet igénybe venni, de azokra is érvényes ez a 30%, úgyhogy arra biztatok mindenkit, hogy én itt állok, rendelkezésre állok, és vegyétek igénybe ezt a kedvezményt, és mondom, ennyit igazán úgy gondolom, hogy megteltek azért, hogy cserébe, hogy állandóan követitek a videókat, és ez engem örömmel tölt el, úgyhogy remélem ti is örültök, meg annak is, hogy a csatorna is már 2 éves, és ezt a szülinapi kedvezményt a leírásban is megtaláljátok, a kuponkódot kell beírni a pénztárba, az SN30-at, tehát 30%-os születésnap, 30, és akkor úgy a pénztárban ezt levonja automatikusan. Ha valaki nem tud kártyával fizetni, akkor az írjon rám, és akkor megbeszéljük, meg minden más dologgal, úgyhogy azt így rám tudtok írni, és akkor a többi dolgot ott meg tudjuk beszélni. No, és akkor a szolgálati közlemény után neki is látunk, és megnézzük, hogy mi újság ezzel a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, hogy éli a mindennapjait. Lássuk, mit tudhatunk meg róla, mi van vele. Hát ez a személy, ennek a minden gondolatát és minden pillanatát és az egész lényét kitölti egyfajta várakozás és vágyakozás, hogy olyan szerelmetes találkozásokra vonatkozó vágyakozás, és állandóan erre gondol, állandóan ez jár az eszébe. Egyes esetekben lehet ez 3-as kapcsolódás is, mert itt a látogatás az bizonyos esetben azt jelenti, meg még ráadásul az örvendezés is tud, vagyis az is erre utal, tehát ezért mondom, hogy itt egyes esetekben lehet, de ha valakinél nem tudja, hogy így van, akkor ne gondolja, hogy feltétlenül 3-as kapcsolatról van szó, csak mint mondtam, hogy az is lehet, mert hogy sokan nézitek a videót, és ezért sokféle variáció lehetséges. No, megnézzük akkor, hogy mi van itt a vágyakkal, mire vágyik itt valójában. Lehetséges, hogy itt olyan akadályok vannak az ő világában, az ő gondolatában, az ő elképzelésében, ami hát nagyon nehezen leküzdhető, illetve ő úgy éli meg, hogy nem tud azzal, tehát nem tudja leküzdeni, és akkor ez lehet akármilyen függőség is. Lehetséges az alkohol, a drog, és például lehetséges olyan karmikus feladat is, amit úgy élhet meg, például, hogyha 3-as kapcsolatról van szó, hogy ő nem tud rajta változtatni. És például ez az ő karmikus feladata, vagy a társának a karmikus feladata is lehet. De például az is lehetséges, hogyha vannak gyerekek, akkor a gyermekekkel kapcsolatosan is lehetnek olyan kötelezettségei, karmikusan is, amit valahol érzékelünk, mindannyian érezzük.
és pont ezért szoktam javasolni, hogy mielőtt ítélkezünk, az előtte azt azért így gondoljuk át, mert nem tudjuk azt, hogy kinek mi van feladatként megírva erre az életre. És akármennyire is nem erről megy a szöveg a világban, ettől még ez működik. Ettől ez működteti az életünket, hogy mindenkinek megvan a maga feladata, és azt kell végrehajtania. Természetesen rengeteg döntési szabadsága van. Mindenkinek. Az is van, hogy például nem hajtom végre egyáltalán. Szóval itt ilyenről is szó lehet, mert láthatóan ő nagyon rosszul éri meg, hiába van benne ez a hatalmas vágy, ez a nagyon-nagyon szép érzések és gondolatok, hasonló mennyiségű, mélységű, negatív dolgok is ott vannak benne. Megnézzük még ezt a látogatást. Valószínűleg úgy gondolom, hogy ő úgy éli meg, hogy nagyon üres az élet nélküled, vagyis hát valaki nélkül, valószínűleg nélküled, de majd megkérdezzük mindjárt. Tehát, hogy ez a látogatás, ez feloldaná, lehetőséget adna, hogy ő valami újat csináljon a kiüresedett életével, a dolgokat, azt másképp kezdjen el. És valamelyik videóban mondtam, már nem emlékszem, hogy mikor és hol, hogy így a 30 év után, de leginkább 40 év környékén mindannyiunkban felébred az a gondolat, hogy de tényleg csak azért élünk, hogy egyik napról a másikra dolgozni menjünk, megkeressük a fizetést, és akkor azt elköltsük, és akkor megyünk holnap újra dolgozni. Tehát, hogy tényleg csak ennyi az élet értelme? És én most nem arra gondolok, hogy menjünk nyaralni, meg vegyünk új autót, meg legyen másik házunk. Nem, ez nem az élet értelme. Az élet értelme itt mutatkozik meg, hogy feladatunk és dolgunk van. És ha valaki nem erre fordítja le, vagy nem ezt a választ adja rá, az nagyon nehezen fogja viselni a következő éveit, évtizedeit. Én nagyon sokat gondolkodtam annak idején erről, és nagyon a másik irányba indultam el, én csak azt figyeltem, és bizony bő másfél évtizedet, hát mondjuk így elszórakoztam azzal a világgal, hogy azt akartam jobbá tenni, megjobbítani, és nem erre az útra tértem, és most már látom, hogy illetve amit szoktam mondani, hogy a boldogságot, nem a boldogságot kell keresni, hanem az életfeladatunkat, és ahhoz, mint egy járulékos juttatás jár a boldogság, és ez az, amit hát keveset hallok így értelmezni, pedig ez lenne a jó, hogyha erről beszélnének többet. Az emberek ehelyett inkább arról beszélnek, hogy mindenkinek jár a jólét, meg a boldogság, meg az öröm. Itt is valahol ő mélyen azt éli meg, hogy neki ezt a nehézséget meg kell oldania. Hiába vannak itt a vágyai, hiába adná meg számára ezt az ürességnek a feloldását és a legnagyobb boldogságot, valahol tudja azt, hogy neki ezzel dolga van. Ő valószínűleg egy nagyon intuitív személy, nagyon is, akiről itt beszélünk, ő nagyon is kapcsolatban van az ő szellemi lelki segítőjével, a szellemi vezetőjével, és az, aki ezt neki sugallja, amikor valami olyat érzünk, hogy ez egy gátat, hogy azt talán ne lépjük meg, vagy azt ne csináljuk, akkor mindig a szellemi vezetőnk segítsége ez tulajdonképpen, hogy azzal nagyon rosszat tennénk, vagy még több karmát hoznánk a fejünkre. Úgyhogy ő neki egy ilyesmit érzékelek itt ebből a lapokból. Na de megnézzük akkor, hogy mit gondol rólad, hogyan kapcsolódsz te ehhez a szeretett személyhez. Tehát lássuk azt, hogy milyen gondolatai vannak ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatosan, mit gondol róla.
Mit gondol róla? Hát nagyon vegyes. És itt ebből azt érzékelem, hogy ugye itt van legelől az, hogy az égiekhez köti a kettőtök kapcsolatát, vagy legalábbis téged. Ő úgy gondolja, hogy neked van valamiféle hited, hogy neked van valami olyan dolog, amivel tulajdonképpen át tudod vészelni a nehéz időszakokat is, bár tisztában van azzal, hogy sok szenvedés van a háttérben nálad, és sok lemondás is lehetséges, és valójában a gondolataiban ott van az, hogy megint megjelenik itt a végén a látogatás, tehát valószínűleg az előbb is rád vonatkozott, hogy hogyan és mikor lehet, vagy lehetséges kettőtök között a találkozásra. Nézzük itt az üres pénzt, vagy az üres szobát, a kevés pénzt. Igen. Itt lehetséges az is, hogy neki van valamiből kevés, vagy valami olyasmit kommunikál, amiből te erre tudsz következtetni, vagy úgy véli, de az is lehetséges, hogy ez nem teljesen igaz. Úgyhogy ne hidd el azt, hogyha ő például arról beszél neked, hogy őt a pénzhiány akadályozza meg bármiben is, mert ez biztos, hogy átverés. Ugyanis, ahogy itt is látszik, valójában ő benne van a bizonytalanság, és nem a pénz az oka, hanem az ő saját bizonytalansága, a döntés nehézsége az, ami őt visszafogja, megakadályozza. Megnézzük még itt a bírót. Hát lehet, hogy egyébként nagyon csábító vagy a számára, sőt túlzottan is, és ez is a lehetséges ott a háttérben, hogy ő nem tud valódi lépéseket tenni, mert azért ezt ő nem akarja egyelőre bevállalni. Azt most azért tudni kell, hogy bizony vannak ilyenek, hogy nem tudja elfogadni az ember a jót, nem tud vele mit kezdeni, illetve nem is veszi észre, hogy ez neki jó lenne. Aki egész életében a fény nélkül, a sötétségben, a félhomályban éli az életét, annak először bántó a napfény. Az nem tud vele mit kezdeni, az visszamenekül a sötétségbe, a félhomályba. És itt nagyon fontos lenne, hogyha egy ilyen jellegű kapcsolatban vagytok, hogy erre figyeljetek, hogy a másik személy nem azért nem akarja titeket, mert ti nem vagytok elég jók. Ő nincs hozzá, a szeme nem szokott hozzá a napfényhez. Ő neki szoktatni kell, és ehhez végtelen türelemre van szükség az ő részéről is, meg a tietekről is. Na megnézzük akkor, milyen érzések vannak benne. Mit érez ez a szeretett személy a néző iránt? Mit érez? Milyen érzései vannak a néző iránt? Lássuk. Milyen érzései vannak a néző iránt? Mit érez iránta? Ez a szeretet kedves a néző iránt. Láthatóan nagyon vágyik, reménykedik abban, hogy itt kettőtök között valami alakul, valami mélyen alakul, és ez bizony nagyon, nagyon jó lesz az ő számára. Az is látszik, hogy ő szeretne azokon a családból hozott mintáin, azokon a megszokásokon változtatni, de ez nagyon nehéz a számára, ezt nagyon nehezen tudja megváltoztatni. Nézzük itt a bosszúságot.
Egyeseknél az is lehetséges egyébként, hogy a családban vannak ilyen, még mindig vannak ilyen viták, veszekedések, és ez okoz neki rengeteg nehézséget, rengeteg problémát, ami aztán a te veled, vagy az irántad való érzéseire is kihat, illetve ami miatt ugye az előbb láttuk, hogy ő nem igazán tud dönteni, mert hogy itt ő neki hát vannak ilyen problémák, de még a halálra kérnék szépen. Hát egyre, ahogy telik az idő, egyre inkább azt élheti meg ő, hogy itt az irántad való érzései ilyen nagyon mélyre mennek, nagyon megváltozik, mert hogy tele van félelemmel, hogyha ő most ebbe belekezd, akkor mit veszít, és hogy hogyan jár jól. És akkor itt most keveredik az elme és az érzések benne, hát akkor ez megint csak magyarázatot ad, amit ott az elején kijött, hogy amit mondtam, hogy bizony ő valahol mélyen érzi ezt, hogy neki ez egy nagyon nagy feladat. Na és akkor például, hogyha ilyen van, ilyen döntési helyzet jön az életünkbe, akkor az biztos, hogy karmikus feladat. Az biztos, hogy nekünk ebben végre határozott döntést kell hozni. És ha ez sokáig tart ennek a személynek, akkor is meg kell hozni. De nektek nem kell várni rá. Ő akkor is meg fogja hozni, sőt, hogyha nem vártok rá, még inkább meghozza, mert akkor, ha valódi mély szeretet van, mint ahogy itt látszott, akkor ez őt nagyon fogja ösztönözni, a hiányotok arra, hogy, hogy döntsön végre. És ez lesz az ő bátorítói tókája, mondjuk így, szerencseleve, ami megadja neki azt az energiát, ami ahhoz szükséges, hogy ő ez megtörténjen. Például az ikerlángok találkozásában ez a lényeg, ott azért vannak azok a mély és különleges érzések és dolgok, amiket ők megélnek, mert nekik, ők elérkeztek ahhoz a ponthoz, hogy nekik muszáj végre lépni, meglépni inkarnációk óta meglévő nehézségeket, és ez a varázsital, amit a másik személy jelent az ő számukra, tehát hogy ez ami őt átsegíti, de az nem azt jelenti, hogy egyik pillanatról a másikra, hanem hosszú-hosszú időre van szükség ott is. És itt is, meg ott is azért mind a ketten tudnak egymásnak segíteni, tehát hogyha te úgy gondolod, hogy a te munkáddal, az önmunkáddal tudsz, vagy akarsz neki segíteni, akkor állj bele, mert ahogyan változik a te rezgésszinted, azzal tudsz neki úgymond plusz energiát adni. Na de megnézzük, hogy hogyan alakul a következő néhány nap, egy hét ennek a személynek, ennek a szeretett kedvesnek és a néző viszonylatában, tehát hogy a néző mire számíthat ettől a szeretett kedvestől a következő néhány napban és egy hétben, legfeljebb. Hát azt hiszem, ezt úgy nagyon nem kell mondogatni, hogy mi ez, tehát hogy teljesen testileg, lelkileg kitölted az ő gondolatait, a vágyait, ugyanakkor meg azt látom, hogy még nem jön, vagy legalábbis egyeseknél lehet, hogy a munka távol tartja, de az is lehet, hogy ő maga lesz távolságtartó. Na nézzük még itt a katonatisztet. Lehetséges, hogy itt ezen a téren azért nagy reményei vannak, hogy valami nagy változás áll be az életében, vagy a kettőtök életében, és lehet, hogy ezen is munkálkodik a jövőben, na még a szerencsére kérnék szépen.
továbbra is bizonytalan az, hogy jöjjön, ne jöjjön. Tehát itt inkább azt mondanám, hogy jó néhány nézőnél nem nagyon lesz találkozás, mert ő még nem tudja, hogy mit csináljon, illetve hogyha itt ehhez kapcsolja a találkozásotokat, akkor bizony ott az lehet az oka, hogy nem fog tudni lépni. Még egyszer köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek a videót, remélem hasznos volt a számotokra. Köszönöm a lájkot, a feliratkozást, ha még nem vagy feliratkozva, a kommenteket is, és mint ahogy az elején mondtam, mai nap születésnap, a csatorna születésnapja, és ezért 30%-os kedvezménnyel próbálom honorálni ezt a kitartó követést, a csatornának a kitartó követését, úgyhogy a következő 2 hétben, április 7-ig lehetőségetek lesz erre. Ha bármilyen kérdésetek van, akkor rám tudtok írni, ott van az elérhetőségem. Egyébként pedig a weboldalon, a webshopban mindenre érvényes ez a 30%-os kedvezmény, úgyhogy éljetek vele, ha meg utalni szeretnétek, akkor meg írjatok rám, és akkor megbeszéljük, hogy hogyan lehetséges, jó? Köszönöm szépen, és mindenkinek minden jót kívánok addig, ameddig nem találkozunk újra. Sziasztok!